A bálok egykoron jelentős társasági, társadalmi események voltak, nagy és kisvárosban egyaránt. Elsősorban az ifjúság privilégiuma volt, de mindemellett igen fontos szerepet töltött be az ismerkedés a párválasztás terén, hiszen régen a fiataloknak igen kevés alkalom adatott a legalizált ismerkedésre. Az esküvőket is sokszor tartották ezekben a hetekben. Úgy tartotta a régi mondás, hogy aki nem kelt el farsankor, mármint eladó lány, az bizony várhatott jövő farsangig is. Sőt, a pártában maradt lányokat még ki is csúfolták. Dravicki Imre a Hunyadi Olvasókörről szóló dolgozatában a bálokról így ír. A kör, ha valami nagygátja nem volt, évente 4 alkalommal tartott mulatságot. Így volt szüreti, karácsonytáji, farsangi és húsvéti bál. A bálok általában zárt körűek voltak. Csak azokat engedték be, akik saját névre szóló meghívóval rendelkeztek. A díszes meghívókat mindig nyomdában készítették, és személyesen vitték ki és adták át a meghívottaknak. A bálra készülve a mindenkori bálelnök megszólította a nőtlen fiatalembereket, és kérte őket, hogy segítsenek a szervezésben. A rendezők mindent gondosan előkészítettek, a terem berendezésétől kezdve a ruhatárig. Érdekesség a rendezők feladatát érintően, hogy a fiatal hölgyvendégeket kötelességük volt megtáncoltatni. A bálokon a talpalávalót általában a népszerű tódor és zenekara szolgáltatta. A maskarásbált farsang idején rendezték, ahol a fiatalabb köritagok, illetve a köritagok gyermekei öltöztek jelmezbe. A jelmezeket a közönség szavazata alapján díjazták. Az akkor divatos jelmezek a cserkész, virágáros lány, mennyasszony vőlegény, kártyavető cigányasszony voltak. Bőrünk különösen gondos ápolást kíván télvíz idején. A következőkben téli arcápolási tanácsokról, a szoláriumozásról és lévén báli szezon, természetesen egy alkalmi smink elkészítéséhez kapunk hasznos tudnivalókat. Kint hideg van, fúj a szél, bent fűtünk, ezáltal a lakásban is száraz a levegő. Tudnám ajánlani, hogy a radiátorra tegyünk párologtatót, ebbe cseppentsünk illóolajakat, a lakásban kellemes illat lesz, és a levegő sem lesz annyira száraz. Mivel a száraz levegő a száraz levegőtől a bőrünk vízhiányossá válik, ezért a mindennapos reggeli és az esti arctisztítás után válasszunk nappalra zsírosabb krémet, mint egyébként. Ez a krém védőréteget képez a bőrünkön, és az időjárás viszontagságai ellen véd bennünket. Ha zsíros fényt hagy a bőrünkön, nem szívódik fel tökéletesen, akkor porpúderrel puderozzuk át a bőrünket, és felszívja a felesleges zsírréteget. De éjszakára a nappali zsíros krém után csak könnyen felszívódó hidratáló krémet használjunk, ami a bőrlégzést nem gátolja. Egy héten egyszer radírozzuk le bőrradírral az arcunkat, az elhalt hámsejteket válasszuk le, mert ettől a bőrünk fakó, szürke, és a nappali éjszakai krém, illetve a bőrtápláló maszkok sem fognak tökéletesen felszívódni, ha az elhalt hámsejtek a bőrünkön maradnak. Aki AHA tartalmú alfa-hidroxiacidumot jelent, ez gyümölcsavakból vonják ki ezt a hatóanyagot. Ma a legtöbb korszerű krém tartalmazza az AHA savakat. Aki ilyen krémet használ, annak nem szükséges bőrradírt használni, mert ezek a savak folyamatosan leválasztják az elhalt hámsejteket, és nagyon jó hidratáló hatásúak is. Mivel télen a táplálkozásunk is vitaminszegényebb, mint nyáron és tavasszal, ezért használjunk vitaminpakolásokat is hetente egyszer-kétszer. Nagyon fontos
az arcápoláson, bőrápoláson kívül a belsőleg, hogy mit fogyasztunk, minden nap kerüljön az asztalunkra zöldség, friss zöldség, gyümölcs, illetve naponta 2,5 liter folyadékot kellene elfogyasztanunk, és ebből körülbelül a tejen, kakaón, kávén kívül 2 liternek kellene a mennyiségnek lenni, amit teába, illetve ásványvízként, vagy sima vizet fogyasszunk minél többet. Nagyon fontos a belső hidratálás, mivel a sejtjeink nagyon nagy százalékban tartalmaz vizet, és ha megfelelő mennyiségű folyadékot fogyasztunk, a bőrünk is simább, feszesebb, üdébb, frissebb lesz. Fontos, hogy megemlítsem, hogy a gyerekek bőrét is védjük krémekkel, kenjük be, hogyha kivisszük őket a hideg levegőre, az arcukat, kezüket, ajkukat. Vannak külön nekik kifejlesztett készítmények, ezek hipoallergének, nem tartalmaznak színezőanyagot, illetve illatanyagot. Ha tanácstalanok vagyunk, hogy milyen készítményt használjunk, kérdezzük meg gyermekorvosunkat. Azok a felnőttek, akik nagyon érzékeny bőrűek, ők is használhatnak gyermekeknek kifejlesztett kozmetikumokat. A mesterséges napfénykezelés eszköze a szolárium. A szoláriumot, ha megfelelően használjuk, nem káros. Azok a szoláriumok a legkorszerűbbek, amelyek a napfény összetételének felelnek meg leginkább, ezek UVA és UVB sugarakat is tartalmaznak. UVA sugaraktól leszünk barnák, az UVB sugaraknak biológiai hatását használjuk ki. D3 vitamint képeznek a bőrünkben, ez a csontrendszert erősíti, az immunrendszerünket erősíti, és a védekező képességünket ezáltal, mivel az immunrendszert. Még egy nagyon fontos tulajdonsága van a szoláriumnak, hogy a zsíros bőrűeknek nagyon ideális a használata. A fagyúmirigy termelést csökkenti, akinek a hátán, dekoltázsán, arcán pattanások vannak, mivel a fagyú termelést csökkenti, ezáltal szárít egy kicsit. Ezért a negatív tulajdonsága, hogy a ráncosodást is elősegíti. Ezért nagyon fontos, hogy megfelelően ápoljuk utána a bőrünket. Nagyon vigyázni kell azoknak, akiknek a testén sok szeplő, illetve anyajegy van, vagy a klinikai típusoktól eltérő anyajegyük van, ők kérdezzék meg bőrgyógyász tanácsát, és azután menjenek csak szoláriumba. Vigyázni kell azoknak, akik nyáron könnyen leégnek, nagyon fokozatosan kell hozzászoktatni a bőrüket a szoláriumhoz is. Vannak bizonyos gyógyszerek, amelyek fotoaktívak, ilyenek például általában a vízhajtók, egyes antibiotikumok. Ezeknek a használatakor nem szabad sem napra, sem szoláriumba menni, és vannak ilyen kozmetikumok is. Régen kozmetikusok is adhatták a májfoltra, szeplőre a fehérítő krémeket, ma már csak bőrgyógyász írhatja föl, ezekkel tilos szoláriumba menni, mert fototoxikusan reagál a bőr ilyenkor a fényre. Hát úgy néz ki, mint mikor leégünk. Gyulladt a bőr, leégés tünetei jelentkeznek. Nem ajánlott a szolárium terheseknek, illetve akiknek a családjukban előfordult bőrrák. A használatával kapcsolatban egy évben a szakirodalmak azt írják, hogy 2 kúrát ajánlanak, ettől többet semmiképp. Ez azt jelenti, hogy 2x10 alkalom egy évben, alkalmanként 30 perctől ne legyen több. Vagy esetleg lehet úgy használni a szoláriumot, hogy egy évben egyszer 10 alkalom, ez egy hónapban járja le a vendég, vagy járjuk le. Első héten csak 2 alkalom, mondjuk 15-15 perc, második héten 20-20 perc, negyedik hétben pedig 20 vagy 30 percet alkalmanként, 2x3-szor, ezáltal már nagyon szép barnák leszünk, utána pedig, ha folyamatosan szeretnénk megtartani a színünket, akkor is csak 1 vagy 2 hétben egyszer feküdjünk be a szoláriumba 20 percre. Én tudnám ajánlani a barna színeket, illetve a földnek a színeit, leginkább a szürkét mindenféle árnyalatban, világostól egészen a sötét szürkéig. Leginkább a szürke alkalmas az alkalmi sminkeknek az elkészítésére.
Egy alkalmi sminknek az elkészítése körülbelül 40 percet vesz igénybe, hát egyéntől függően. Első lépésként az alapozást kellene, bár én ajánlanám mindenkinek, hogy alapozás előtt jól tisztítsa le a bőrét tonikkal, először is asztal, és utána tonikkal is lehet egy kicsit frissíteni, majd ezután következik az alapozás valamilyen hidratáló jellegű alapozó krémmel. Ez olyan legyen, amilyen a bőrszínünk, vagy a bőrszínünk egy pici árnyalattal sötétebb. Ezután, ha ezzel kész vagyunk, szépen dolgozzuk el, vagy vizes kézzel, egy kicsit vizes kézzel, ha van olyan, akinek van szivacsa hozzá, az lehetőleg azzal, mert sokkal egyenletesebben lehet eldolgozni. Ezután, mikor készen vagyunk a krém felkenésével, következik a porpudernek a felhelyezése az arcra. Ez azért kell, hogy a krém ne csillogjon túlságosan az arcon, tehát egy kicsit mattítja a bőrünket. Ha ezzel is készen vagyunk, jöhet a szemnek a formálása, mint ahogy említettem, leginkább a barna, illetve a szürke színeivel árnyaljuk a szemünket. Használhatunk szemceruzát, a szemszínéhez szemszínével azért harmonizáljon a szemceruza, illetve a szemhéjnak a színei is. Használhatunk fehéret, vagy világos sárgát, amit a szemzugba, tehát a szem közepétől kifelé haladva sötétítjük a szemünket, tehát középre akkor világosat, azután egy árnyalattal sötétebb barnát, vagy esetleg szürkét, és legvégén, tehát a szem külső részéhez helyezzük fel a szürkét, a legsötétebb szürkét. Ezután ezt egy kicsit jól mossuk össze, tehát a kontúrok ne váljanak nagyon el, tehát elhalványítjuk, és ezek után a szemspirál következik. Ez meghosszabbítja, illetve szebbé teszi a szemet, tehát a tekintetünket kiemeli. Általában akinek nagy szeme van, és szeretné hangsúlyozni, akkor a szemet fesse erősebbre. Ezeknek az embereknek, vagy hölgyeknek inkább azt ajánlanám, hogy a szájukat ne fessék túl erős színnel. Aki viszont inkább a száját szeretné hangsúlyozni, az a szájára használjon erősebb színeket. A szájra is inkább a barnának valamilyen árnyalatát ajánlanám, esetleg az a rózsaszínbe hajló. Tehát inkább a szájon is a barna színek domináljanak. Bárki milyen színt szeret, olyat használjon. Ha készen vagyunk a száj kontúrozásával, majd teljes kifestésével, ajánlanám mindenkinek, hogy kontúrceruzát is használjon, hiszen ez kiemeli a szájnak a körvonalát. Ezután használjuk a rúzst, ami egy picit lehet világosabb, mint a kontúrceruza, de ne váljon el nagyon élesen. Ne váljon el túl élesen a kontúrceruza és a rúzsnak az árnyalata. Ezek után, ha készen vagyunk, utolsó lépésként következik a pirosító, amelyet az arc 5 pontjára lehetne feltenni, az arccsontra, az ára, illetve a homlokunknak a 2 oldalára. Ez szépé teszi az arcot, hogyha mind az 5 helyre halványan feltesszük a pirosítót. A bálok lényege a tánc. Ez így van ma is. Hol, hogyan, s milyen divatos és klasszikus táncokat tanulhatnak a nánási fiatalok, kiderül a következő riportból, ami kis portrénak is tekinthető, egy táncpedagógusról. Mikor kezdett el a táncpedagógiával foglalkozni, és egyáltalán hogyan jutott eszében az, hogy egy ilyen pályát válasszon? Természetesen, mint mindenki, táncosként kezdtem. 13 éves koromban bátyám elvitt egy tánciskolába. Én ugye, mint 13 éves fiú, nem nagyon akarozott oda mennem, fiatal lányok körében, mint manapság is előfordul, hogy a fiúk átlásosabbak. Saját zseppénzében vezetett egy tánciskolára, és fizikai erővel elvitt oda. Aztán megtetszett a dolog, így aztán könnyen ment utána viszonylag a dolgom. Debrecenben a Kölcsey Ferenc Művelődési Központ formációs és versenytánc csoportjába folytattam a tánctanulást. Dr. Koncernőné volt az oktatóm. Ott megismerkedtem a táncok alapjaival, formációval, később versenytáncos lettem, itt-ott szép eredményekkel. Ezekről az eredményekről, ha mondana egy pártot, hogy... Inkább ne részletezzük, nagyon-nagyon régen volt már. Voltak benne igazán szép eredmények, csak annak idején sokkal lassabb volt az élet, mint most. Annak idején hetente egyszer tartottunk próbát,
és évente egyszer-kétszer jártunk versenyre. Hát ez nagyon-nagyon felgyorsult, heti 4-5 próba, és havonta 3-4 verseny az, ami manapság már előfordulhat, és hát ez nagyon-nagyon rohan a világ, és hát ez így alakul. Hát egész szép eredményeket elértünk, mint ahogy említettem már az imént is. Egész magas kategóriába feljutottunk. Hát ennek legalább 10 év kellett annak idején, táncos múlttal. És hát ekkor volt a lehetőség, hogy a Népművelési Intézet keretében oktatóvá képeztessük magunkat. És jó néhányan éltünk is ezzel a lehetőséggel. És hát így lettem tánctanár. Hány éve oktat? Már a 10. éve oktatok főállásban. Mindenfele. Tulajdonképpen Hajdú-Biharaton. A szakmát, azt tulajdonképpen, mint említett, a Népművelési Intézeten keresztül sikerült végül is megtanulni, úgyhogy erről kapott egy bizonyítványt. Az emberek fejében azért egy ilyen asszociáció van, hogy tánc és illemtanár a klasszikus értelemben. Mennyire igaz ez napjainkban? Hát feltétlenül megpróbáljuk az illemet és valamelyest belecsempészni a tanfolyamok anyagába. Természetesen manapság sajnos már nincs akkora szerepe, mint régen volt az illemnek. Olyan, mint a kereszt, akkor ér valamit, hogyha mindenki használja. És hát sajnos nagyon kevesen jutnak el táncolni, és így az illemhez is elég kevesen jutnak az illemoktatáshoz. Jobb lenne ezt valamilyen formában előtérbe helyezni. Nem csak a tánccal kapcsolatban, hanem egyáltalán az életünkkel kapcsolatban. Mindennapokban is. Igen. Hajdú Nánáson mióta oktat és hány csoporttal foglalkozik? Szintén mióta főállásban dolgozom, azóta Nánáson is járok, tehát 10. éve dolgozom főállásban, már említettem. Most állandó csoport van a Polgári Úti Általános Iskolában, egy majoret csoport, van egy formációs utánpótlás csoportunk itt a műfház keretében, illetve egy formációs csoportunk és egy junior csoportunk, tehát akkor 4 csoporttal dolgozunk állandóan Nánáson. Van-e egy korhatár limit, amitől érdemes elkezdeni egy gyereknek, tehát mondjuk ezt elsősorban a szülők felé lehetne egy információ, hogy mikortól érdemes beíratni a gyereket egy ilyen tanfolyamra? Véleményem szerint feltétlenül attól, amikor a másik nem iránt kezd érdeklődni, tehát 12 év körül érdemes ezt kezdeni. Korábban is lehet kezdeni, de akkor még inkább a gyerekeknek körtánc való, néptánc, nem igazán a társas tánc. Van-e esetleg 12 évtől fiatalabb páciens, aki jár ide, és ők velük könnyebb esetleg dolgozni, vagy? Is. Könnyebb, mert megszokták a diákok azt, hogy nekik tanulni kell reggeltől estig, és ő könnyen fogadja. Nehezebb azért, mert még nem fejlődtek ki igazán a megfelelő mozgásreflexei, nem is fejlődni kell. Járnak-e a Művelődési Központ táncklubjával versenyekre is? Nem járunk versenyekre. Mi is sajnos csak hetente egyszer tudunk próbát tartani, és ez nagyon-nagyon kevés. Éppen csak a műfház rendezvényére tudunk felkészülni egy-egy bemutatószámmal. Ez versenyszinten azért több időt igényel. De van esetleg olyan csoportja, amelyik bemutat? Nem. Tehát ami versenyre mehetnénk, nincs. Hát azt attól függ, hogy milyen versenyre az is, mert hát vannak ilyen ki mit tud jellegű verseny, stb. Tehát ilyesmi már szerepeltünk, de nem ez a lényeg. Alapvetően egy formációs verseny azért sokkal-sokkal komolyabb. Milyen táncokat oktat? Társas táncokkal foglalkozom. Hagyományos klasszikus értelemben társas táncokkal, tehát keringő tangó, bugi-bugi, szamba, társas táncok. Van egy táncpedagógusnak kedvenc táncszáma? Hát, talán klasszikus válasz mindig az, amivel foglalkozunk. Tehát abba bele válja magát az ember, talán jobban egy kicsit, jobban felkészül rá. Mindettől függetlenül vannak az emberhez közelebb álló táncok. Nekem, mint táncos, annak idején tetszett az angol keringő, quickstep, rumba, mint táncos. Most, mint oktató, most tulajdonképpen nagyjából egyformák a táncok, hisz minden táncnak vannak szebb részei, elegánsabb részei, és minden tánc akkor jó, hogyha a stílusát eltalálják. Tehát így kiemelt tánc nincs, mint oktató. Már az előbb beszéltünk az életkorról. Meddig lehet ezt csinálni? Tehát meddig érdemes egy gyereknek idejárni, vagy egy fiatal fiúnak, lánynak?
nincs korhatár, és nem csak gyereknek, hanem felnőtteknek, sőt annál idősebb korosztályban is. Külföldön létezik az úgynevezett senior korosztály, ahol tényleg nyugdíjas emberek dolgoznak, táncolnak és versenyekre járnak. Hát mi még sajnos nem tartunk ott, de volt már 65 éves táncosom is. Tánciskolába kezdő táncosként is visszajött haladóra, tehát szívesen táncolt, és nem egyedüli kirívó eset. Akkor végül is lehet azt mondani, hogy kezd valami fajta hagyomány ennek kialakulni nálunk? Nagyon-nagyon nehezen. Annak idején náláson feltétlen, igen. Tulajdonképpen most az utóbbi néhány évben nagyon-nagyon megdurult az érdeklődés. Igaz, hogy 10 év munkájának tartom, mert azt is tudom, hogy előttem is oktattak táncot, de ez valahogy úgy kicsit háttérbe szorult. Az utóbbi néhány évben egyre nagyobb az érdeklődés iránta. Megismerték az emberek, hogy van formációs csoportunk, és jobban híre megy, jobban is. Bekerült a köztudatba, és gondolom ez is. Folytatva a dolgokat, most végül is nagyjából báli szezon van, és szalagtűzők, egyéb ilyen társas események vannak. Mennyire ad ez több munkát egy táncpedagógusnak? Ez lényegesen több munkát ad, hisz fő profilom a tánctanfolyamok és a tánciskolák tartásán kívül a szalagtűző táncok betanítása. És hát mivel egyre korábban kerülnek a szalagtűzők, így egyre nagyobb hajtás van, szeptembertől kezdve tulajdonképpen január közepe, február eleje az, ameddig lefutnak a szalagtűzők. Hát eddig komolyan kell dolgozni, hisz egy-egy csoportot becsülettel fel kell készíteni. Lehet azt megmondani, hogy mi az a táncdivat pillanatnyilag, amit szívesen kérnek egy-egy ilyen bemutatóra, vagy ne talán szalagtűzőre? Nagy vonalban kirajzolódik. Azért feltétlenül a vidámabb táncok kerülnek előtérbe, amit úgy éreznek a fiatalok, hogy hozzájuk közelebb áll, illetve az igen-igen klasszikus keringők az, ami divatosabbaknak mondható. Ezen belül aztán mindig próbálnak újdonságot csinálni, mindig valamivel másabbat, mint előző években, de feltétlenül a vidámabb, lendületesebb táncok az, amik talán kelendőbbek, szívesebben táncolják a gyerekek.
fiúk vagy a lányok járnak szívesebben egy ilyen formációs táncra? Egyáltalán egyértelműen a fiúk azok, akik kevésbé járnak, a lányok sokkal szorgalmasabbak, de ez nem csak a formációra igaz, a szalagtűző táncokra, a tánciskolára és általában a táncokra igaz az, hogy a lányok sokkal-sokkal szorgalmasabbak, mint a fiúk. Magyarázható ez azzal, hogy a fiúk gátlásosabbak, mint a lányok? Valószínű, igen, feltétlen. De a lányoknak egyébként a tehetségük, az érzékük is nagyobb hozzá. Tehát ha azonos számú fiúk és lányok lennének, régebben azért előfordult néha-néha, akkor is a lányok egy kicsit ügyesebbek. Az elmúlt évben a televízióban láthattunk néhány olyan ifjú, akit ön tanított táncolni. A Bergendi zenekarnak volt egy tévésorozat, a televízióban egy sorozata. Hogyan éli meg ezeket a sikereket? Mert végül is országvilág látta őket. És Nagyon kedves emlékélmény, a táncolóknak szintén. Én ezt különösebben nem jegyzem, mint esemény és elismerés vagy érdem. Örülök neki, hogy szerepeltek, és hát mindig a következő munkákra koncentrálunk. A tánccsoport számos szereplését, sikerét volt szerencsém figyelemmel kísérni. Igen hangos sikereket értek el különböző rendezvényeken, bálokon. Ismételten csak azt tudom megkérdezni, hogy ilyenkor, mikor zúg a taps és visszahívják a táncosokat, a pedagógus hogyan éli meg ezeket a perceket, pillanatokat? Nagyon kellemes élmény, tulajdonképpen ezért érdemes dolgozni, mert akkor a táncosok komolyan veszik. Meg kell mondanom, hogy nem mindig veszik ám komolyan. A próbák elején nem nagyon tudják, hogy mire készüljenek, mire készülnek, mire számíthatnak. És amikor az előadások kiállnak a nézők elé, bizony akkor már komolyan veszik, és hát egy óriási nagy élmény számomra, és ez feltölti az embert energiával. Úgy érzem, hogy így ezért érdemes csinálni, mert a közönségnek tetszik. A tánchoz kapcsolódik a megjelenés. Nagyon sok szép kosztümmel rendelkeznek a tánccsoportok. Mennyire fontos ez, a megjelenés a színpadon? Meghatározó a megjelenés, az első benyomás nagyon sokat jelent. Következő dolog, ami nagyon fontos, a zene kiválasztása. És hát ez a két bevezető dolog, ami után táncolnak a táncosok, mind a kettő nagyon-nagyon fontos. A táncokhoz a zenét azt ön szokta kiválasztani, illetve van-e segítsége? Hát főleg én választom ki, néha hagyom, hogy egyek is beleszóljanak, ők is válogathatnak, de nekem nagyobb rutinom, tapasztalatom van, hogy milyen zenéből mit lehet kihozni, mit szabad választani. Ettől függetlenül a gyerekek is néha-néha válogathatnak. Van-e kedvenc zenéje? Nincs, társas tánczene, az ami igazán kedvenc. Ezen belül aztán majd, hogy nem mindegy, hogy mi.
illetőleg meg tudnál mondani, hogy a 10 év során hány ember az, akit hozzásegített a tánc öröméhez, illetve a tánc szépségének megismeréséhez? Nem tudom megállapítani, több ezer. Több ezer ember. És van nekem visszajáró vendégek? Igen, tulajdonképpen aki megismerkedik a társas táncokkal, nagyon szívesen visszajár, ha lehetősége adódik rá, hisz azért a gyerekek tovább tanulnak, tényleg már vannak olyanok, akik férjhez mentek, megnősültek, még azok is visszajárnak. Aztán, ha már gyermek születik, akkor családdal már nehezebb táncolnak, aztán előfordul, hogy lemorzsolódnak, de visszajárnak nagyon szívesen, és nagyon szívesen látom őket, hisz a tánc, már megbeszéltük az imént, is szinte örök, tehát korhoz nincs kötve. Azért itt elég vegyes korosztály van jelen egy próbán, és egy pedagógusnak ugye a fegyelmezés is egyik eszköz ahhoz, hogy esetleg elérje a célját. Ön mennyiben találkozik ezekkel a gondokkal, fegyelmezési gondokkal? Feltétlenül kell a táncosokat fegyelmezni, hisz minden csoportban mindig van valaki, vagy valakik, akik megpróbálnak valamilyen szempontból előtérbe kerülni. Már pedig egy formációs csoportban nem lóghat ki senki a többiek közül, se viselkedéssel, se mozgással, semmilyen formában, tehát egységesnek kell lennünk. Régebben voltak gondok, most már rutinosan meg tudom oldani ezeket a gondokat. Nem nagy probléma. Láttam már több próbát, és elbűvölten figyeltem azt, hogy egy nagyon halk szó, egy hangjelzés elegendő volt ahhoz, hogy a táncosok tegyék a dolgukat. Tehát ehhez, hogy ezt elérje, hozzávetőleg mennyi időre van szükség? 3-4 próba, amíg rászoktak a diákok arra, hogy tényleg amikor dolgozunk, akkor dolgozunk. Tehát nem csak önfelett szórakozás, persze itt is különbséget kell tenni, hogy a táncos saját szórakoztatására táncol, vagy mások szórakoztatására. Óriási különbség. Míg a tánciskolában tényleg önmagunkat szórakoztatjuk, ott egy kicsit a fegyelem is lazább. Még egy bemutató táncra készüléskor bizony a közönséget szórakoztatva nagyobb fegyelmet, nagyobb odafigyelést kell követelni, hisz azért a közönség szórakozni szeretne.
Mennyiben körülbelül hányan oktatnak táncot? 15-20, aki számít. Nagyon sokan tanítanak táncot, de akinek végzettsége is van hozzá is, és számít is valami 15-20 kollega. Ez soknak vagy kevésnek ítélhető meg ön szerint? A táncok népszerűsítése szempontjából kevés. A tánc iránt való érdeklődéshez képest elég. Mert hiába szép dolog ez, azért nem általános. Tehát gondolom anyagi vonzata is van a dolognak, nem annyira terjedt még el, mint amennyire elterjedhetett volna. Az oktatás mellett jut-e még ideje a táncolásra? Sajnos már nincs rá időm, hogy táncoljak, nagyon szívesen táncoltam, és táncolnék talán még most is, nincs rá lehetőségem. Köszönöm szépen a beszélgetést, és nagyon jó munkát a későbbiekhez. Én köszönöm szépen.
A Magyar Kultúra Napját a Hajdunánási Szellemi Műhely évek óta megünnepli. Az idei ünnep azért is volt különleges alkalom, mert elkészült és e napon adták át a hajdunánási alkotók antológiáját, mely igen jelentős mérföldkő a műhely életében, hiszen a mű alkotói elsősorban műhelyesek, a szerkesztés és kivitelezés is az egyesületi tagok munkája. Kérem, tekintsenek meg most egy rövid összeállítást a jó hangulatú, oldott légkörű estéből. A Magyar Kultúra Napjának városi ünnepén megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm a megjelent vendégeket, az antológia szerzőit, az antológia támogatóit. Ma este ebbe a szűk kis teremben, hál' Istennek, sikerült összehozni a helyi kultúrát teremtő, azt felügyelő és azt támogató személyeket. Nagyon örülünk, hogy itt vannak, kérem hallgassák meg az ünnepünk is. Magyarország fennmaradása a kultúraváltás szükségességének belátásán múlott István király idejében. A 19. században a magyar nyelv, a magyar kultúra erősítette nemzeti alkotmányát. A 20. századra szétszakított magyarságot pedig ma is a magyar kultúra próbálja összefogni. A kultúra, mint ahogyan a lokálpatriotizmus is, közös nevező a különbözőképpen gondolkodó emberek között. Ezt a nemes ügyet szolgálja az antológia is. Van, aki a tehetségével, van, aki anyagi segítséggel tudott hozzájárulni. Ady, Radnóti és József Attila verséből készült válogatás az elmúlt évben. A szerkesztő ezt írta az olvasónak az előszóban. Mi lenne, ha közben azon gondolkoznál, mit is viszel magaddal ebből a századból? Mert a századvég óhatatlanul itt van, és talán nem mindegy, mit rejtettél talisznyába. A kötet szerzői és támogatói egy kiadvánnyal nem csak az évfordulónak kívánnak tehát tisztelegni, de a hajdunánásiak talisznyájába is szeretnének rejteni a századvég, ezredvég hajdunánásának művészi és kulturális életéből egy tervezet. A verseny címe a Tavasz ég után. Elbújik a hold, s a homályban azt álmodom, még mindig élek. S hajnali harmadtól fáradtan a fűszálak hozzám beszélnek. Suttogó szavokat nem érti más, csak holladó testem s szellemem, melyet egy tavaszi szélfúvás körbefon, simogat, s én élvezem. Fejfán megroskadt a télen, de hantomon virág díszeleg, s mintha értem tenné, szelíden gondozza, s érteti a napmeleg. Kérlek, ne bánts többé, csak szeress, ahogy én szeretlek. Ha a virágot kezeid közé fogod, szívedre csókot lehelek. Riad már tekintetem, feltámadok, szikrázó szemed sugarát magamba szívom, s elforradok, de lelkem testedbe mentem át. Mindenki csak Hebri Jóskának ismerte az öreget. Alig volt kimondott szava, amit nem másodolt, harmadolt vagy ötödölt volna, de amikor az arasztyi hosszúságú dudáját fújta, abban már nem volt semmi hiba. Inkább magános muzsikus volt, bár elment lakodalmakba is. Azon a Zsófi napon is a hón alá fogta a részből készült zeneszerszámot, a zsebbe dugott kézzel ballatott lefelé a vásár közön. Mikor elérte az Endrei László öreg bakához címzett kocsmáját, megmászta a 3 lépcsőt és benyitott. Az öreg köszönt, majd rákezdte. Drága Lacikám, Zsófi napja alkalmából kívánom, hogy a jó Isten nagyon sokáig így tessék benneteket. És míg az utolsó szavakat mondtam, már tolta és szája felé a mustokat. Alig fejezte be a köszöntőt, fújta is. Amikor vége lett a nótának, a gazda megköszönt a kedvességet, majd így folytatta. Ide figyeljél csak, Jóska, van egy kérésem. Én minden szomszéd asszonyomat szeretem. Ezek közt van az enyém kívül még 5 Zsófi. Adjunk azoknak szerenádot. Állj ki a kisköz közepére, azt fújjál nékek egy nótát. Hadd tudja meg Vas Zsófia, Tatár Zsófia, Gazdácskó Zsófia, Tokai Zsófia, meg Szabó Zsófia, hogy kik vagyunk. Az öreg Jóskát nem kellett biztatni. A megbeszélt helyre állott, és amíg a köszöntő szólt, lassan körbefordult, hogy mindenkihez eljusson az üdvözlet. A hangra néhány Zsófi kinézett, és miután az öreg végzett és megtudták, hogy az ő tiszteletükre szólt, Jóska bácsit megtapsolták. László szomszédnak egy köszönetet mondtak.
A Dudás ezek után visszaballagott a kocsmába. A bellevők már várták. Endrei uram rögvest megkérdezte a mestert, hogy mivel kínálhatja meg. Az mondta, majd megitta a számára töltött italt. Kapott még egyet, az is jó esett. Az ott levő néhány vendég kérte, üljön oda hozzájuk, beszélgessenek egy kicsit. A zenészt nem kellett biztatni. A zenészt nem kellett biztatni, odjön az asztalhoz. Az asztalnál kedves társaság volt, első világháborús emlékeket emlegették. Úgy volt aztán, hogy mikor az zene odaült, akkor ő is bekapcsolódott, és elkezdte. Ide figyeljetek csak! Mi volt akkor, amikor mi Galíciában? Tudjátok, hogy 2 napig mentünk egy rettenetes pusztaságon végig. Amikor a végén értünk, azt mondták, hogy takartak. Alig vártuk. Na, akkor az öreg aztán elkezdte mondogatni, én is próbálom a hangját utánozni. Mégpedig úgy, hogy ide figyelj! Engemet állított a kős. Képzeljétek el, majd összerogytak. Majd olyan állós. Az öreg csak mondta tovább magáét. Az emberek összenéztek, mert majd a végén valami ki fog derülni. Azt mondja, nem tettem más, hát összeszedtem magamat, elindultam, és beálltam az őrségbe. Ott állok, egyszer csak látom, jönnek ám a zoroszok. Felkitbe vágtam a puskámat, aztán rájuk kiáltottam, hogy hé, álljatok meg, adjátok meg magatokat. Az oroszok csak néztek, akkor vették észre, hogy én vagyok ott. Mikor aztán láttak már, hogy én vagyok ott, akkor elkezdték mondogatni, hogy Jóska bátyám, ne lőjék, megadjuk magunkat. Az öreg még katona se volt soha. Csikó évek. A kis Csikó azon kívül, hogy gyönyörű állat, azt hiszi, hogy szabad. Vidáman habzsolja az életet, és mire igazán érezni, hogy milyen a szabadság, hámba fogják, vagy nyereg alá, és rá kell döbbennie, hogy nem szabadságra született. Ló lesz belőle. És érdekes módon szomorú állat. Hámba fogva, szemellenzővel ellátva, felszámozva, egy felsőbb hatalom erőszakának engedve, hasznosulóvá vált. Ellentétben az emberrel megőrzi ezen megalázó helyzetében is méltóságát. Szabadságából is egy darabot féltve, büszkén őriz, mert ugye nem hajlandó még egy emeletes istállóban sem lakni. Nem hajlandó tisztos vizet inni. Mi emberek kényszerülhetünk csak a lónál is megalázó helyzetben. Amikor azt hittük, szaladgálhatunk a réten, szedegethetjük a legillatosabb hőeket, virágokat, ihatunk a tiszta forrás vizéből, szerethetünk gyanútlanul, tévedtünk. A ló már akkor is tudta, érezte, nem így lesz, de bennünk a Csikó lakozott, és nem vettük észre, még se hámot, se gyepőt. Mára oda lett reményem. Nyerítesnése nagyon lehet, mert egy szabad rét nem minden zaját viseli el a rét tulajdonos.
Arról meg szó sem lehet, hogy annyit és azt legelészek a terített rétasztalról, amit akarok. Aki így próbál eszegetni, nyerítgetni eme réten, nagyobb hangorkán söpri el szelíd szavát, vagy jön valamilyen régi rétfelügyelőből új rétfelügyelővé vedlett motorizált hatalom, és felfüggeszti a réten való nyerítés és legelési jogát. Most, hogy Csikó éveinknek vége szakadt, eszünkbe juthat a felelőtlen fiatalkor, amikor az ember bár tudta, hogy baj lehet belőle, mégiscsak ugrándozott, pickándozott a réten, néha-néha nagyokat nyerített, aztán várta, lehet-e tovább nyeríteni. Vagy lehetett, vagy nem. 2-es számú általános iskola tanulóinak Diáksemege című iskolaújságában megjelent írásaiból hallhatnak most egy kis számítást. Somogyi Andrea, szeretet. Én a szüleimet és a testvéremet szeretem. Szeretek játszani, segítkezni, mosogatni, boltba menni. Szeretem a virágokat ápolgatni, nézni a felhőket és hallgatni a madár énekét. Csak a háborút nem szeretem. Szabó Emese, azt mondták rólam. Azt mondták rólam, hogy buta vagyok. Szerintem senki sem tökéletes. A felnőttek sem tudhatnak mindent. Ők és a gyerekek is sokat hibáznak. Tehát nem csak én vagyok buta. Jó, azért elismerem, hogy tényleg az vagyok, de nem mindig. Én is szoktam hibázni dolgozatokban, vagy egyéb dolgokban. Az orvosok, sőt, még a tudósok is hibázhatnak. Egy szóval, nem létezik a Földön olyan ember, aki mindent tökéletesen tud a világról. Kovács Boglárka, Hortobágyon lovagoltam. Hortobágyon lovagoltam, nagyon-nagyon élveztem, de jött egy motor nagy sebesen, alul megijedt, én meg leestem. Nem sírtam, de megijedtem, s a lovaktól félni kezdtem. De ez egy átmeneti állapot, mert szeretem az állatot. Horváth Bea, mi vagyok én? Mi vagyok, kérdem én, egy elhagyott virág a kert végén? A szűzföld egy kapa élén? Kérdéseim csak úgy teszem, s a választ a világban keresem. Keresem, s nem találom, ám egy erdő mélyén magamat látom, s a kérdésemre megvan a válaszom. Egy fa vagyok, vagy tám virág, ki a csendben él, és a világra vigyáz. Csak annyit mondok. Csak annyit mondok, ne légy gyáva. Ne légy gyáva, hisz élsz. Csak annyit mondok, szeress nagyon. Szeress nagyon, ennyi az egész. Csak annyit mondok, hogy élni jó. Hogy élni jó, az élet szép. És ha meghallgatod a pár szót, akkor rájössz. Szívem tiéd. Tálai Gábor, a tavaszi napocska. Ébredj, ébredj félő napocska, nyisd ki melegen adó szemeidet, tekints le vele a világra, s legyél az embereknek vidámsága. Nagyon várt már a millió gyerek, a kisbúrják is lám megérkeztek. Szorgalmasan építjük fészküket, hogy benne sok kis vilókát felnevelhessenek. Gyertek, akik igazán fájtok, hadd hallassam nektek a szívemet. Döngő viharban sodrodnak társai, éles szerelem metszik el hangjai, számító kalóz, áruló matróz, köpencserél.
s halál közt evezve, szent szavarral csábít a messze. Megyünk, tűnődés vizére eresztve.